családi vállalkozások országa. A cél, hogy a magyar emberek 65%-a magyar tulajdonú vállalatokban dolgozzon, hangsúlyozta Orbán Viktor Nyírbátorban. Változtatnak a kresszvizsgákon, nőtt a kérdések száma, a szituációs ábrákat az eddigi statikus megjelenítésről mozgóképes ábrákra cserélték, ezzel növelve a közlekedés-oktatás minőségét. A cél, hogy a magyar emberek 65%-a magyar tulajdonú vállalatokban dolgozzon, hangsúlyozta Orbán Viktor Nyírbátorban. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A kormányfő a Nyírbátori Ipari Park új üzemének átadásán hangsúlyozta, a német családi vállalkozásokhoz hasonló eredményeket kell elérnie Magyarországnak. A miniszterelnök kiemelte, hazánk gazdasági teljesítménye 2017-ben 4%-kal nőtt, idén is legalább ekkora emelkedés várható. Orbán Viktor az ünnepségen azt is bejelentette, a Rosenberger Magyarország Kft. Két új beruházást hajt végre Magyarországon közel 6 milliárd forint értékben. 3,2 milliárd forintból épült fel az autóipari alkatrészeket gyártó Rosenberger Magyarország Kft. Új nyírbátori üzemcsarnoka. A családi tulajdonban álló német cég a megnövekedett megrendelések miatt döntött egy teljesen új üzem felépítése mellett. A vállalat 2016 végén vásárolt egy 6 hektáros területet a települési ipari parkjában. Az elkészült üzemet most adták át. A nyírbátori beruházás során az autóipar és a telekommunikáció számára előállított csatlakozók és kábelek gyártásához 8605 négyzetméter alapterületű zöldmezős beruházással létrejött új üzem került megépítésre. A nyírbátori gyár 400 főnek biztosít munkalehetőséget. Simon Miklós, a térség fideszes országgyűlési képviselője kiemelte, a régióban 2010 óta 7000 új munkahely jött létre, köszönhetően a Nyírbátori Ipari Parkban működő vállalatoknak is. Simon Miklós hozzátette, a fejlődés érdekében további nagyszabású beruházásokat terveznek. Az ipari park továbbfejlesztését a kormány állami földterület cseréjével is támogatta. Egy hónapja született meg a támogató döntés az ipari park továbbfejlesztéséről, ami több mint 1 milliárd forintot irányoz elő az előbb említett területen épülő központi autóbuszállomás és a villamos energetikai központ építésére, valamint az ipari parkot az M3-ra vezető 4105-ös főúttal összekötő út építésére, ami a teherforgalmat levezeti a város megkerülésével. Simon Miklós arra is kitért, Nyírbátorban jelenleg is számos fejlesztés zajlik. Elindult a régen várt Nyírbátort M3-as autópályával összekötő 4105-ös főút felújítása 820 millió forint értékben. Nyírbátor városát 20 folyamatban lévő 9 milliárd forint értékű fejlesztés érinti. Az előbb említetteken túl ilyen fejlesztés például a római katolikus Bátor István gimnázium bővítése, a készenléti rendőrség laktanyájának fejlesztése, ami a térségünk biztonságának megerősítéséhez szükségeltetik, az új járási hivatal kialakítása, kerékpárutak építése, turisztikai fejlesztések, bölcsőde, óvoda, iskola felújítás, de ide sorolom a gyermekesély programot is. Azért jöttünk ma ide, hogy bejelentsük, a Rosenberger vállalat a tavaly átadott elektronikai alkatrészgyártó üzem után új fejlesztéseket hoz Magyarországra. Ezt már Orbán Viktor jelentette be az ünnepségen. A kormányfő elmondta, a vállalat két helyszínen, Jászárokszálláson és Nyírbátorban hoz létre újabb beruházásokat. A tervünk most az, hogy legyen egy új fejlesztés, amely több mint 6 milliárd forintba kerül majd, és a kormány pedig 1,6 milliárd forintot tesz hozzá, létre fog jönni több száz, mint egy körülbelül 400 új munkahely. Orbán Viktor szerint a Rosenberger vállalat példaként szolgálhat, Magyarország is hasonló családi vállalkozásokat szeretne. A miniszterelnök kiemelte, ebben Németország lehet a követendő, mely a II. Világháború után a semmiből volt képes újjáépíteni iparát és gazdaságát. Mint mondta, a német családi vállalkozások a német emberek 68%-ának adnak munkát, és a teljes német gazdasági teljesítménynek mintegy 50%-át adják. A kormányfő hangsúlyozta,
Magyarország is ide szeretne eljutni. Mi egy olyan gazdaságot szeretnénk, amely úgy néz ki, mint a német. A családi vállalkozások adják a jövőben reményeink szerint majd a teljes magyar gazdasági teljesítmény felét, és azt szeretnénk, én személyesen is azt szeretném, hogyha a magyar embereknek mintegy 60-65%-a az magyar tulajdonú gyárakban és üzemekben dolgozhatna. A miniszterelnök arra is kitért, az elmúlt években a hazai és nemzetközi cégek egyaránt jelentős beruházásokat hajtottak végre Magyarországon, melynek köszönhetően nőtt az ország versenyképessége. 2017-ben Magyarországon a beruházásoknak a volumene, a nagyságrendje az 17%-kal nőtt, minden korábbinál magasabb szintre emelkedett. Most nagy számokat mondok, amiket nem biztos, hogy könnyű azonnal értelmezni. 6440 milliárd forintnyi beruházás történt Magyarországon a tavalyi év során. Ez pedig azt jelentette, hogy a magyar gazdaság teljesítménye több mint 4%-kal tudott nőni. A kormányfő úgy látja, az ország gazdaságának a teljesítménye idén is legalább 4%-kal fog nőni, ennek köszönhetően mind a munkabéreknek, mind pedig a nyugdíjaknak biztosította fedezete. Orbán Viktor azt is hangsúlyozta, cél, hogy hazánk a világgazdasági termelésnek ne csupán az alsó fokán álljon, hanem minél magasabb szinten kapcsolódjon be a gyártásba, a kutatásokba és a fejlesztésekbe. Mint mondta, ehhez a szakképzett és világszínvonalú munkaerő adott. Magyarországra azért érkeznek világszínvonalú teljesítmény nyújtó gyárak, mert ezekhez a gyárakhoz méltó tudású és fölkészültségű munkaerő van Magyarországon, nem csak itt önöknél Nyírbátorban, mindenhol Magyarországon, Dunántúlon is, délen is és északon is. Nyugodtan kimondhatjuk azt, a gazdasági eredmények ezt világossá teszik, hogy a magyar munkások világszínvonalon teljesítenek, világszínvonalú munkásaink vannak. Ezért van arra esélyünk, hogy ne csak összeszerelő üzemeket hozzunk Magyarországra, hanem olyan magas műszaki igényű gyárakat is létrehozzunk Magyarországon, amelyeket önök képesek működtetni. Orbán Viktor arról is szólt, hogy bár a térségben 20%-ról 9%-ra csökkent a munkanélküliség, ezzel nem elégedett, hiszen nagyfokú a munkaerőhiány is a régióban. A kormányfő arra is emlékeztetett, 10 éve 1 millió új munkahelyet vállaltak, ebből mostanra 750 ezer megvalósult. Orbán Viktor beszéde végén arra kért mindenkit, közösen védjék meg Magyarország biztonságát és értékeit, hogy ne alakuljanak ki olyan állapotok, mint számos nyugati országban. Változtatások léptek érvénybe a KRESZ vizsgákon január 1-től. A vizsgákon előforduló kérdések számát megnövelték, a szituációs ábrákat az eddigi statikus megjelenítésről mozgóképes ábrákra cserélték, ezzel növelve a közlekedés-oktatás minőségét. A 20 év alatti vizsgázók július 1-től visszatérítést kérhetnek a kormánytól egy sikeres vizsga után. Idén változtattak a KRESZ vizsgákon. A változás kiterjed a kérdések mennyiségére, az ábrázolásukra és a vizsga pénzügyi hátterére is. A 35 perc című műsorunkban vendégül láttuk Kuncsik Lászlót, akivel ezekről a változásokról és ennek okairól beszéltünk. Érdekes módon általában, de mint minden változástól, előbb mindenki fél, majd amikor látja és érzékeli saját bőrén, tapasztalja, hogy ez a változás az ő érdekébe történik, akkor természetesen megváltozik ez a helyzetkép. Amiről be tudok számolni, figyeljük folyamatosan a elméleti vizsgák megfelelési százalékának a statisztikai adatait. Ez alapján egyértelműen megállapítható, hogy nem romlottak a tavalyi évhez, vagy az azelőtti évhez képest, sőt én egy némi javulást vélek felfedezni. Idén megnehezíti a vizsgázó feladatát, hogy a vizsgán előforduló kérdések száma megnő, és a válaszok sorrendjét is megcserélték, hogy a tanulók ne bemagolják a megfelelő válaszokat, hanem meg is értsék azokat. A vizsgák szituációs feladatainak ábrait szemléletesebb, mozgóképes ábrákra cserélték az átláthatóság érdekében. Kuncsik László felhívta a figyelmet arra is, hogy a KRESZ tudás az évek múlásával kopik, valamint a szabályok is folyamatosan változnak, ezért minden vezetőnek érdekel a tudását napra készen tartani. Ami kardinális kérdés a kerékpáros közlekedés. Ezt tudni kell, hogy a kerékpáros, aki a közlekedésben részt vesz, itt az életkori sajátosságokat is vegyük figyelembe, nincs KRESZ fölkészítése. Anyuka, apuka elengedi, úgy jár iskolába, ez egy nagyon jó dolog, kerékpározni, két keréken mozogni, közlekedni, ez egy nagyon jó dolog. De vannak kötöttségek is. Ha valaki nem ismeri ezeket a szabályokat, akkor könnyen baleset lehet. Mondok rá példát.
kerékpáros, amikor megközelíti a gyalog átkelő helyet, vagy az útkereszteződést, azon való átkelés előtt szálljon le a kerékpárról, tolja át a kerékpárt, magyarul gyalog, történjen a közlekedése, és utána folytassa az útját. Nagyon sok olyan baleset, koccanás, akár a kerékpáros felborítására is sor kerül, az autós elé hirtelen megjelenik a kerékpáros, és az autós nem tudja lereagálni. Én, amikor tanultam annak idején közlekedni, alapvető szempont volt, egy kereszteződésbe érve először balra, aztán jobbra tekintünk, és a tiszta kereszteződés, megkezdjük az áthaladást. Tavaly jelentette be Novák Katalin, hogy 2018. július 1-től a kormány is segíti a fiatalokat a jogosítványszerzésben. Az ingyen jogsi néven elhíresült kezdeményezés azonban nem teljesen állja meg a helyét. Egy sikeres keresztvizsga után utólagosan kérhetnek visszatérítést a 20 éven aluliak. Ők 25 ezer forintot kaphatnak vissza. Egy keresztanfolyamára átlagosan 15-25 ezer forint, a vizsgadíja pedig 4600 forint, így ezt a kiadást fedezheti a kormány segítsége. Londonban 2001 óta 500 keresztény templomot zártak be és 423 mecsetet építettek. Ez várhat Európára is, hangzott el azon a lakossági fórumon, melyet Magyarország védelmének kérdéseiről tartott a Fidesz péntek délután Nyíregyházán. Az ország függetlenségének és szuverenitásának megőrzése, a gyermekek, illetve Magyarország jövőinek biztonsága a legfontosabb. Ezt Szabó Tünde emelte ki a lakossági fórumon. Az eseményen Nógrádi György biztonságpolitikai szakértő is részt vett, aki hangsúlyozta, nem csak Magyarország, egész Nyugat-Európa fenyegetve van, és nem csak a migrációs problémák miatt. Én 20 évek óta azt mondom, hogy Európában három válság volt, van és lesz. Az egyik a migráció, pár szót majd mondok róla. A másik, amiről soha nem beszélünk, hogy véleményem szerint 10-15 éven belül létre fog jönni Nagy Albánia. A kérdés nem az, hogy létrejön-e, a kérdés az, hogy török vagy szaudi pénzből jön-e létre, mert a kettőnek teljesen más konzekvenciái lesznek. És a harmadik nagy európai kérdés, hogy melyik lesz az a történelmi pillanat, amikor több millió fehér, keresztény, ukrán megindul nyugat felé, és valamennyi gazdasági menekült lesz. Én fölhívnám a figyelmüket, nem Magyarország felé, nyugat felé. Az MSZP helyreállítaná a jogállamiságot Magyarországon, hangsúlyozta Csabai László négy nyíregyházi sajtótájékoztatóján. Az MSZP képviselőjelöltje elmondta, pártja eltörölné az úgynevezett kamupártok érvényesülési lehetőségét, melyekre szerintük csalásokra, okirat hamisításra adnak lehetőséget, és csak zavarják a választókat a szavazásban. Csabai Lászlóné kitért a választást megelőző kampányidőszak tisztaságára is. Eddig viszonylag normális volt Nyíregyházán a választási kampány, nem lenne jó elrontani. Van olyan információnk is, hogy állítólag a Fidesz-KDNP központi vezetés, nem a Nyíregyházi, külföldön nyomtat olyan újságokat vagy szórólapokat, amelyek országgyűlési képviselőjelöltek, nyilván főleg a baloldali jelölteket állítja hazugsággal olyan helyzetbe, amivel már nem tud védekezni. Én felszólítok mindenkit, hogy óvakodjanak az ilyen dolgoktól. Mutasson Nyíregyháza arra példát, hogy itt lehet hazugságoktól, személyeskedéstől mentes kampányt folytatni. Mert hogy eddig gyakorlatilag ilyen volt ez a kampány. Ne rontsuk el Nyíregyházán ezt a hangulatot. A színészek menekülnének a színpadról, azonban valaki mindig közbelép és megakadályozza ezt. Egy ajtónyitás, egy elejtett félmondat, egy rajtakapás. Erről szól Fehér Balázs Benő első nyíregyházi rendezése, a Balek című bohózat. A darabot április végén mutatják be a Móricz Zsigmond Színház nagy színpadán. Hamvai Kornél eredetileg a Hülyéje címet adta a fordításnak, azonban Fehér Balázs Benő, a darab rendezője, átírta a szöveget. Így kapta a bohózat a Balek címet. Az átírás követően sokkal modernebb, érthetőbb, fiatalosabb lett a mű. A bohózaton bár sokat nevet a néző, mégis műfajilag közelebb áll a tragédiához, mint a vígjátékhoz. A nevetés ugyanis főleg annak szól, hogy a színpadon látott események csak a színészekkel történnek meg, nem pedig a nézőkkel. Ebben a darabban monomániás, önző, és erőszakos emberek találkoznak egymással, és küzdenek a túlélésért.
Azt lehet megfigyelni, hogy amikor kettesben vannak, vagy amikor négy szem közt vannak, akkor mindenki nagyon őszinte, malíciózus, nyers, és ahogy bejön egy harmadik szereplő, vagy egy negyedik és ötödik, aki általában olyan, akit a néző egyáltalán nem vár, hogy megjelenjen, ebben van Födő legnagyobb ereje, akkor azt látjuk, hogy az előző két szereplő minden áron próbálja túlélni a jelenetet. Tehát, hogy az az egyetlen szándéka, hogy valahogy hazugságok és stiklik árán valahogy kimeneküljön a színpadról. Abban van a humora, hogy a néző látja ezt a feszültséget a valóság és a hazugság között. A rendező most dolgozik először a Móri Zsigmond Színház társulatának tagjaival. Ez alól a főszereplő László Lilia azonban kivétel. Budapesten kezdtek együtt dolgozni az Orlai produkciós irodában, és jelenleg is egy közös munkapróbáit szakították félbe a Balek olvasó próbája miatt. László Lilinek ez már a harmadik darabja lesz a Nyíregyházi Teátrumban, azonban ilyen műfajban még nem dolgozott. Nagyon jól érzem magam, és az nagyon érdekes, hogy mind a három, amit eddig, illetve a kettő, amit eddig csináltam, és ez a harmadik, hogy műfajilag teljesen elválnak egymástól. Tehát az első volt a Mirmur kalandjai, ugye a mesedarab, utána jött az asszony, asszonynak farkasakolta I.M. Gáborral, és hát ez a harmadik, ez meg aztán egy teljesen más műfajú, és az is nagyon érdekes, hogy a három játszóhelyet így egymás után, tehát először volt a művésstúdió, aztán a kamara, és akkor most a nagy színpad, úgyhogy abszolút nagyon színes a paletta idén, és nagyon izgatott vagyok emiatt is. Férjek, feleségek, családi barátok, szeretők, inasok és szobalányok örvénylenek három felvonáson át. Ehhez még hozzájön a fiatal, alkotni vágyó rendező és a Nyíregyházi Társulat számos tehetsége. Minden adott tehát ahhoz, hogy április 28-án a bemutatón a néző végig kacagja a Megcsalók párizsi kalandjait. Sorozatban hetedik bajnoki mérkőzését is megnyerte a kisvárdai női kézilabda csapat. Az NB 17. fordulójában a sereghajtó Békés Csabát fogadta Vlatko Djonovic együttese, amely 9-8-as félidő után 24-18-ra győzött, így továbbra is a hatodik helyen áll a tabellán. A kisvárda legközelebb március 28-án a Vasas otthonában lép pályára. A sereghajtót fogadta zsinórban 6 győztes meccset maga mögött tudó kisvárda, így a szurkolók már előre beírták a sikerét járó 2 pontot. Ehhez képest negyed óra elteltével 5-2-re a vendégek vezettek, úgy, hogy a hazaiak több lövése is a kapufán csattant. A szünetre viszont már 1 gólos várdai előnyel vonulhattak le a csapatok. A fordulás után aztán sebességet váltott a kisvárda, egy 8-1-es szakasz repesztettek Triscsukék, amivel el is dőlt a mérkőzés. Végül 6 gólos hazai siker született, így már 7-es nyerőszériánál tart Vlatko Djonovic együttese. A mérkőzés előtti utolsó edzésen megsérült Tamara Radojevic, talán ez is közrejátszott abban, hogy nehezen vettük fel a találkozó ritmusát. Az első fél időben kevés gólt lőttünk, igaz keveset is kaptunk. A második játékrészben aztán már azt az arcát mutatta a csapat, amelyet látni szerettünk volna a kispadon. A második 30 percben felnőttünk a feladathoz és érvényesítettük a papírformát. A vendégek edzője szerint az első fél idő alapján akár győzelmi esélye is lehettek volna csapatának. Ígyszereket be kell lőni, 8-9 ígyszert hadd ki egy ilyen mérkőzésre, akkor kikapsz 6 góllal. Ennyire egyszerű. Nem kell így tovább menni ebbe. A játékosaimnak a feje az nem tudom, hogy merre volt, vagy hogyan volt. Nem tudom még egyelőre eldönteni, hogy egy-két játékosom hol érzi magát, vagy mit gondol mégis. Hogy egy ilyen mérkőzést, amit úgy gondolom, hogy ha azon koncentrálunk, amit megbeszélünk és csinálunk, hogy az ígyszerig eljutni nehéz, azt mondja egy edző, utána már azt csak be kell lőni, de hát ha valakinek ennyi esze van, akkor ki fog kapni idegenbe 6 góllal egy olyan meccsen, amit meg lehetne nyerni az első 4 óra 20, vagy mondjuk úgy, hogy fél időn keresztül ugye 1 góllal vezető kisvárda. De gratulálni kell a kisvárdának, győzött. Ez a lényeg, úgyhogy... Mi meg menetelünk tovább valahogy, aztán más nem fogunk gyakorolni, csak zicsereket lőni egész edzésen, vagy ami még hátra van az a 3 hónap, mert egyszerűen már unom, hogy vannak emberek, akik úgy gondolják, hogy ha felhúzzák ezt a lilás meszt, akkor itt minden rendben van, hát ez nem így működik. Legalábbis én nálam nem így működik, lehet, hogy mástól így működött, lehet, hogy vannak való királylányok, meg olyan játékosok, akik ezt megengedhetik, hát én nálam nem fogja megengedni, az biztos, hogy ez volt az utolsó ilyen. Jó, de gratulálok a kisvárnának, és tovább sok sikert kívánok. Az NBA tabellájának élén a Győr áll 32 ponttal, megelőzve a 30 pontos, de 2 meccsel kevesebbet játszó Ferencvárost. A 21 pontos kisvárda a 6. helyen várja a március 28-ai Vasas elleni vendégjátékát.
Az aranycsapat relikviáiból nyílik kiállítás a Continental Arénában Nyíregyházán. A kiállítást az Omnisforte Egyesület szervezi. Céljuk, hogy az aranycsapat ritkán látott hagyatékait bemutassák. Az aranycsapat évében szervezett rendhagyó eseményen kiemelt szerepet kapnak Bozsik József emléktárgyai, de megtekinthetők lesznek még a Puskás Intézet több éve gyűjtött, a legendás aranycsapathoz fűződő értékei. A tárlat március 21-én nyílik, és április 10-ig lesz ingyenesen látogatható. A tervek szerint a gyűjteményt később többek között Angliában és Brazíliában is kiállítják majd. Az a cél, hogy bemutassuk azokat a relikviákat, hagyatékokat, amelyet sikerült már az intézet fennállása óta beszerezni. Gondolok itt a Puskás hagyatékra, a Grosics hagyatékra, a Buzánszki hagyatékra, de most már nálunk van, igaz ez most kölcsönbe a Bozsik család részéről, az összes Bozsik hagyaték, és ugye Nyíregyházán ez különösen érdekes dolog, hiszen itt Bozsik Józsefről nevezték el a labdarúgó akadémiát, és itt is rengeteg labdarúgást szerető ember van, és szerintem nagyon keveset láttak abból, még főleg a fiatalok, hogy milyen is volt az aranycsapat, milyen körülmények között játszottak, milyen cipőben játszottak, miket nyertek, mert azt hiszem, hogy ezt nagyon nehéz lesz felülmúlni, amit a mi aranycsapatunk véghez vitt. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. A cél, hogy a magyar emberek 65%-a magyar tulajdonú vállalatokban dolgozzon, hangsúlyozta Orbán Viktor Nyírbátorban. A kormányfő a település új üzemének átadásán hangsúlyozta, a német családi vállalkozásokhoz hasonló eredményeket kell elérnie a Magyarországnak is. A miniszterelnök kiemelte, hazánk gazdasági teljesítménye 2017-ben 4%-kal nőtt, idén is legalább ekkora emelkedés várható. Orbán Viktor az ünnepségen azt is bejelentette, a Rosenberger Magyarország Kft. Két új beruházást hajt végre Magyarországon, közel 6 milliárd forint értékben. Változtatások léptek érvénybe a KRESZ vizsgákon január 1-től. A vizsgákon előforduló kérdések számát megnövelték, a szituációs ábrákat az eddigi statikus megjelenítésről mozgóképes ábrákra cserélték, ezzel növelve a közlekedés-oktatás minőségét. A 20 év alatti vizsgázók július 1-től visszatérítést kérhetnek a kormánytól egy sikeres vizsga után. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták március 12-én hétfőn, friss hírekkel holnap este várjuk majd Önöket, tudósításainkat addig is elérik a honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra! Holnap is folytatódik az ilyenkor megszokottnál melegebb időjárás. Holnap újabb hidegfront vonul át fölöttünk, de ezzel együtt is enyhe, változó nedvességtartalmú légtömegek érkeznek fölénk. Az éjjeli órákban eleinte gyengén, később erősebben felhős időre van kilátás. Elszórtan kisebb eső, zápor is előfordulhat. A déli délnyugati szél mérséklődik, hajnalra le is gyengül. Reggelre általában 3 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben gyengén és erősebben felhős időszakok és területek váltakoznak majd, néhány órára azonban mindenütt kisüt a nap. Egy-egy zápor előfordulhat, a nyugati szél többnyire mérsékelt marad. Délutánra 13 fokig emelkedik a hőmérséklet, a meleg idő ellenére azonban hidegfronti hatás van térségünkben. Szerdán még marad a többnyire napos, meleg idő, csütörtöktől viszont több lesz a felhő felettünk, és a hosszú hétvégén többfelé kell esőre, záporokra számítani. Fokozatosan visszaesik a nappali felmelegedés mértéke, és vasárnaptól visszatérnek a fagyos éjszakák is. A hét legvégén igen hideg idő éri el az országot, ekkor jelentősen visszaesik majd a hőmérséklet, és havas eső, akár havazás is előfordulhat majd.